în birou și se gândea ce să facă. I-a venit, nu știu, idee și la urmă a zis că hai să facem de viața lui Orban Balázs un film. La început s-au gândit că s-ar fi fain să facă un lungmetraj, dar în timp i-a venit ideea să facă un serial. Și așa, acum are deja, o să se termine primul episod. La început ați lucrat cu Usco Șandu, ca scriitor, scenarist. Și după aia s-a întors în echipă domnul prezent cu de la Snowden, ca scenarist. Da, Șandu, nici nu a avut timp și el, nu era specialitatea lui și, slavă Domnului, s-a format echipa. Deci, care trebuia să fie. Da, și da, exact. Laudă de aici săcuiesc lumea. Igen. Lumea a crezut că a apărut undeva un articol că la Odorei Secuiesc se face un film de desene animate despre Orban Victor. Că Orban Asta era da. Deci Orban Balázs era un etnograf care a scris monografia satelor de aici din Secuime, a făcut fotografii care erau în... Deci era primul fotograf din Abia cine folosea fotografia pentru scopuri de etnografie. Tehát Orban Balázs volt az első fotográfus erőből, aki a fényképezés technológiáját, ugye Viktor Hugótól tanulta és először használta néprajz kutatási célokra. Tehát ez politikus volt, kalandor, ilyen székely Indiana Jones, tehát itt azért itt ő tényleg ebben a filmben elindul itt valami, de hát ő körbejárja a világot, tehát ez egy nagyon Londontól, Isztambul, Egyiptom. Tehát ez egy széles látószögű sorozat lesz aztán. Tehát Orbán Balázs nem csak a Székelyföld leírását készítette, mert mondom, egy Indiana Jones volt, tehát ő nagyon sok mindent tett életében, egy 60 évet él, de 120-at cselekedett, körülbelül ez az arány. És hogy találtátok meg ezt a világot? Tehát nagyon nekem nagyon tetszik. Mondod, hogy az elején 3D-be gondolkodtatok, és végül is így letisztult, és egy nagyon szerethető, rajzolt, ugye, animációs világ. Hát igen, kerestük a világunkat 3D. Volt egy csapat, aki elő is készített 3D-ben a technikát, a sorozatot, tehát hogy voltak, kísérleteztünk legalább másfél évet, aztán kiderült, hogy ez így nem jó út, mert sok a szereplő, komplikált, tehát nem működött volna. Tehát egy epizódban ugye nagyon sok szereplőnk lett volna, azt nem tudtuk volna bírni, mint túl kicsi stúdió voltunk ahhoz, hogy most ezt egy ilyen nagy valamely projektet így készíteni, és egy Nobel-vel gondolkodtunk, mi legyen, mert kerestük a képi megoldást, tehát le is állítottuk, pihentettük a projektet, mondtuk, ez így nem jó. Aztán találkoztunk Futaki Attilával, ő képregény rajzoló művész volt, hát Isten nyugtassa, ő időközben elhunyt, és hát megadott nekünk egy ilyen hangot megadta. Tehát itt nagyon, az elején, főleg a hajós jeleneteknél, tehát ugye, és a karaktereket is rajzolt, aztán sajnos ő lebetegedett, és szépen lassan le kellett állítanunk, tehát utolsó percig, tehát még, sőt januárban, elmúlt decemberben még ő dolgozott, tehát amit tudtunk, használtunk, nagyon akarta, hogy ebben a filmben minél több képet tudjon ő elkészíteni, tehát mondta is, hogy a fájdalmát ebbe folytja bele a munkájába. Hát amit tudtunk, használtunk, aztán a csapatunk oda kellett álljon, és vagy rajzokat befejezzük, és hát úgy mi is át kellett állnunk a 3D-ről, átálltunk erre a stílusra, mert ez nem teljesen 2D animáció, ugye motion comic, itt minden van, ami kell. Még én nem érzem ezt teljesnek, tehát a második részben már újításokat fogunk alkalmazni, és akkor majd ha működik, akkor visszatérünk az első résznél, fogunk javítani. Ezt most így hagyjuk, a végén még sántítanak a képek, azon kell dolgozunk. Itt csipkedtem a kollégám oldalát, mondtam, hogy még kicsit kell ott simítalatni. Na de hogy mondjam, itt végül is nekünk ez egy új dolog, tehát ilyen stílusban, ebben a stílusban nem dolgoztunk, ugye mi 3D-sek vagyunk, úgyhogy megpróbáltuk.
majd a nézők eldöntik, hogy a távirányító a nézők kezében, majd eldöntik, hogy jó lett-e.